Hát sziasztok, a nevem Crafter Hero, és itt vagyok a Minecraft Hardcore sorozattal. Akkor el is kezdem, vágok fát. Amúgy szerintem kéne ölni bárányt ágyhoz. Hát áram úgy jó lesz. Három kell ugye egy ágyhoz. Akkor nekem annyi elég is lesz, szóval még egy. Most hova lett? Ja, itt van. És akkor keressünk valamit. Valaki akár egy tetőn. Nem tudom. De ezt elkezd beesni, és akkor... Hát kéne azért találni valamit. Ez itt jól néz ki. Vagy ez csak ilyen bejárat? Itt van vas. Nem tudom. Szerintem a vasat azért ki kéne szednem. Szóval... Ezt úgy is kéne valami kaja, szóval úgy is ki kéne mennem. Na mindegy. Kell hozzá ugye egy craftoló, amit most craftolok. És ugye akkor először csinálom az ágyat. Aztán bot. Abból lesz ugye csákány. És kell 3 darab kő. Mert csak kőcsákányra tudunk szedni a vasat, ugye? Jól tudom. Jól. Szóval, kőcsákány. Szegény feleslegessé vált. Majd elégetem. Hát, erre van jogos, ugye? Erre. Most már emlékszem, igen. Azt viszont ott el kéne zárnom. Ennyi. Ezt kiszedem, elég lesz egy csákányra szerintem. 4 darab. Aztán a következőben ugye a kard és a páncél, de lesz még kéne találnunk egy valami jó kis bányát. Na mindegy. Valahol le kéne telepednem, mert nem tudom. Nem érzem így magam nagyon biztonságban, meg a kajacsíkom is csak 3-as. Én már sprintén sem tudok, szóval nem tudom. Itt nincs semmi ehető, csak bárány. Hát nem tudom. Felmenjünk ennek a tetejére, hát ha ott lesz valami. Itt megyek fel. Ezt a fát már később kivágom. Vagy lehet, hogy nem. Mindegy. Lehet, hogy olyan nem találtam. Nekem ez a hegy tetszik. Olyan jó. Ez most aztán jó indul volt, olyan jó, nem mindegy. De hát tetszik, olyan lapos meg minden. Itt lehetok telepenni, tudok építeni házacskát. Bárány is sok van. Na mindegy. Akkor... Viszont a kaja az még mindig kéne. Szóval valamit csinálni kell. Ne felejtsem még később, hogy erre a hegyre kell jönnöm. Hoppá. Nem is printelt. Na mindegy.
már mondjuk nem is tudok egyes kojácsikkal. És hát én nem tudom mikor kezdtem ezt a videót, szóval Creeper. Felrobbantom. Ennyi. Akkor szerintem itt abba is hagyom. Crafteríró voltam. Sziasztok!